Jó volt. Igen. Benne van a papír. Megfelelően kell beletenni, mert nem mindegy, melyik oldalára nyomtat. Mert az egyik oldalán meglátszik a nyomtatás, a másikon nem. Egyébként ennyi az egész. Itt van ugye a bekapcsoló gombja, amivel megtalálja a Bluetooth-t. Kell hozzá egy alkalmazás. Ez a neve. És akkor hol találtuk a figurákat? Itt a fotókból tudunk kinyomtatni, hogyha vannak képeink, majd azt is megnézzük. Na, egy ilyen kutyust kinyomtassunk? Cicát? Ezt? Complete? Complete. Most össze van csatlakozva szerinted? És én ezek most egy macskát egyébként. Semmit nem mondok inkább. Csak akkor mondok valamit, amikor valami titkom van. Na nézzük akkor, mit csinálunk. És kész van a képen. Itt van a farka. Ott a farkincája. Elég. Óvatosan le kell tépni, mert ha gyorsan tépjük, akkor előfordul, hogy ferdén tépődik le. Igen. És kész van.